életet teremteni. Ez a jövő parancsa, nem egyszeri. Barátom, ha utcára mész, embert ne kötözz a fára. Az ember nem fára való. Az ember nem fára való, akkor sem, ha alávaló. Mi nálunk a kegyelem, az önként vállalt fegyelem. Ne keressél ellenséget, kegyelemmel bit a népet. Ne kötözz hát embert a pára. Ember, ha most utcára mély, ne csak harcos, te munkás légy, bár tübörögnek rád a tankok, és turkozza ütik a hangot. Jól nézd meg, hogy ki van veled, ki fogja meg most a kezed, kivel fürdeted az arcot, kikkel vívod ezt a harcot. Ne kötözz hát embert a fára, a szabadságnak ez lesz az ára. Ne legyen rajtad szégyen bárat, építsen a hazádat. Ezért kell teremteni, tetteiddel tölteni. Teremteni kell, nem tölni. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek. S ha százszor tudtak bátrak lenni, százszor bátrak és viharvertek. Az első emberi bátorság áldassék a tűz csiholója, aki az ismeretlen lángra úgy nézett, mint jogos adóra. Mint egy isten hóban vacogva fogadta szent munkája bérét, még ma is minden bátor ember csörgedezteti az ő vérét. Ez a világ nem testálódott tegnaphoz húzó rongypulyáknak. Legkülönbb ember, aki bátor. És csak egy külön van. Aki bátrabb. S aki mást akar, mint mi most van, kényes bőrét gyáván nem óvja, mint ős ősére ütött Isten, a fölséges tűz csiholója. Ember, ha most utcára mér, ne csak harcos, de bölcs is légy. Nem mindegy, hogy mérged nyeled, kiszorít most vállat veled. Ki most a fegyvertársad, ki fizeti meg az árat. Ki az okos, ki a bátor, ki nem fél a páncabát.